Sziasztok! Üdvözöllek benneteket itt a következő adásban. Most egy nagyon izgalmas témát fogunk átbeszélni, és ez egy nagyon izgalmas személyt hívtam vendégnek. A témánk pedig a hitelesség és a bátorság, és egy picit a 2025-ös branding trendek is, úgyhogy ebből már lehet, hogy rájöttetek, hogy ki lesz a vendégem. Lender Andi, webdesigner és branddesignerként dolgozol, Andi. Nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Üdvözöllek itt a stúdióban. Sziasztok! Én köszönöm a meghívást, nagy megtiszteltetés, örülök, hogy itt lehetek veletek. Nagyon izgulok, úgyhogy bocsánat, hogyha furán viselkedek. Teljesen oké, és itt lehetsz fura, ezt tök okés. Vágjunk is bele a lecsóba szerintem. Én nagyon-nagyon régóta követlek, szerintem 8 éve biztos, még annó egyszer leveleztünk is egyszer egy fotózás kapcsán. Igen, Szerintem azóta követem a munkásságodat, és valahol úgy éreztem, hogy volt benne egy váltás, ahonnan te elkezdted nagyon felvállalni magad, nagyon önazonosan, és nagyon bátran kezdtél el kommunikálni, és ez nekem ez nagyon-nagyon imponáló, és nagyon tetszik, de nagyon érdekel az, hogy mi volt ez a pont az életedben, vagy akár a vállalkozásod életében, ahonnan azt tudtad magadnak mondani, hogy innentől máshogy csinálom, innentől teljes messzélességgel beleállok, és ezt a hitelességet és bátorságot azóta is tartod. Volt-e benned egy ilyen váltópont, vagy csak külső szemként tűnik így? Érdekes egyébként, mert ugye volt nekem egy webshopom a saját illusztrációs termékekkel, és már ott is elkezdtem egy picit önazonosabban kommunikálni, meg így önazonosabb illusztrációkat készíteni, de hogy így az exakt váltás szerintem akkor volt, amikor bezártam a webshopot, és akkor volt az, hogy így egy ilyen teljesen másik irányt vett ez az egész sztori. Mert ugye az egy termékalapú márkaépítés volt, amit akkor csináltam, és akkor ezt így fogtam, és így kidobtam, és újra kezdtem ezt az egészet, ugye a szolgáltatás alapú márkaépítésre, ugye itt volt is egy teljes követőbázis cserém, és ugye itt nagyon kerestem a hangomat, mert hogy az illusztrációk terén így nagyjából így megvolt, de hogy így a szolgáltatás terén nem, mert azért a kettő ugye nagyon különböző márkaépítés szempontjából is, vagy bármilyen kommunikáció szempontjából is, és igazából akkor volt szerintem egy ilyen nagyobb shift, amikor azt így elkezdtem, és tavaly igazából a rebranding volt az, ami így tényleg egy ilyen óriási nagy változást hozott az egész márkának így az életébe. Tehát akkor mondhatjuk azt, hogy volt benned, ez egy tudatos döntés is volt, hogy ezt ennyire kívülről tisztán láttad, hogy ez egy termékalapú szolgáltatás volt, tehát mondjuk a személyed ezért sem volt annyira élénken benne, mert hogy a terméket próbáltad eladni, és most ugye igazából a személyiségettől függően szolgáltatást árulsz. Tehát akkor ez ennyire tudatosan eldöntötted és figyelted. Ez amúgy szerintem nagyon-nagyon inspiráló, ha igen, de érdekel benned, hogy honnan jött az a bátorság benned, hogy ezt ennyire tudatosan tud kezelni, és ennyire bele tud magad tenni. Ez azért érdekes, mert egyébként én így annyira nem láttam, tehát hogy nem mondanám azt, hogy ilyen nagyon-nagyon-nagyon tudatos volt ez az egész. A rebrandingnél már egyébként igen, tehát ott nagyon-nagyon fontos volt az, hogy egyrészt én látszódjak, hogy hiteles legyek, és úgy is kommunikáljak, és ott kerestem meg azokat a határokat is, amik egy márka és maga személyem között húzódik, de igazából így a webshopos időszakban is, tehát az aktuális akkori énem abszolút benne volt, csak ugye ott még nagyon-nagyon kerestem magamat. Akkoriban kezdtem el ugye terápiára járni, húzamosabban, akkor kezdtem el jobban foglalkozni az önismerettel, és ugye ez így látszódik igazából így a feedemen is, hogy honnan indult, hogy nem tudom, hogy ilyen barnás árnyalatokból indultam én is, és akkor most meg már kivirágoztál, mondjuk igen, ki, tehát, hogy ilyen teljesen más az egész, a hajszínemnek is, meg így az egész stílusomnak is, tehát a gardróbszekrényemet is, hogy 3-szor cseréltem le, mióta önismeretbe járok, szóval, hogy maga ez a terápiás folyamat volt az, ami ezt az egészet így vitte, és a rebrandingnél volt az, ami tudatos. Tehát amikor a webshopot bezártam, ott főleg egy kiégés volt az, ami közrejátszott abban, hogy ezt bezárjam, meg az, hogy szerettem volna valami többet kihozni ebből az egész márkából, és nem éreztem elég tágnak azt, hogy termékekkel foglalkozom. Utána pedig végigkerestem igazából így a hangomat, hogy szolgáltatóként akkor ez hogyan is működik, és hogy hogyan kell építeni úgy egy személyes márkát, mert egy webshopnál, ahol így a saját illusztrációdat adod el, ott ugye jobban ki tudod fejezni magad, hiszen az inkább a művészet kategória, viszont designerként meg probléma megoldó vagyok.
és ugye így a kettő között így óriási a különbség, és megkeresni ugye ezeket a határokat. Szóval így a rebrandingnél ott már egészen tudatos volt ez, előtte meg nagyon kerestem így a hangomat ebben a kategóriában is. És hogyha ennyire nem feltétlenül ellentétes, de nagyon más az, mikor ugye a saját vizuális termékedet árulod, és problémát oldasz meg, ahogy mondod. Amúgy ez nagyon jó, hogy ennyire tisztán látod, hogy melyik feladat mögött amúgy milyen tevékenység folyik, hogy mindegyikben, tehát hogy is visszatekintve a tehát a termékfejlesztésben is megtaláltad magad, vagy visszatekintve azt mondod, hogy ez a te utat teljesen. Tehát, hogy látsz ebbe kontrasztot mondjuk. A termékes részében is megtaláltam magamat, viszont az nem volt így teljesen kielégítő, tehát hogy azzal úgy tudtam segíteni így másoknak, hogy még megvettek egy printet, és akkor ők jól érezték magukat tőle, rá tudtak nézni, vagy bármi ilyesmi, viszont így sokkal többet tudok segíteni a szolgáltatás alapú márkámmal, mert ugye alapból másnak a márkájának az alapjait lefektetjük, mind vizuális szempontból, mind stratégiai szempontból, azon túl segítek kimozdulni a komfortzónájából, segítek neki pénzt keresni, segítek neki abban, hogy megélhesse így magát a márkaépítésben, ami meg ugye nagyon fontos, hiszen az életének egy viszonylag nagy részét fogja ezt kitenni, és hogyha abban jól érzi magát, és én ebben tudok segíteni, attól én nagyon jól érzem magam. Szóval ott nem annyira tudtam kiteljesedni ilyen szempontból, de mint illusztráció, vagy bármi ilyesmi viszont igen. Annyira tetszik, hogy ennyire határozottan meg tudod ezt így fogalmazni, és ennyire vannak szavaid ezekre a te munkádnak akár a szegmenseire, tehát egy teljes képed van erről. Ez neked amúgy mennyi idő volt? Így tudom, emlékeztetted a kiégést, és mondjuk a kiégéstől akár napjainkig, hogy meg tudtad fogalmazni magadnak, és ezt a szolgáltatást ilyen jól felépítetted. Amúgy neked ez így mennyi időt betelt, vagy hogyan tekintesz vissza erre az útra? 2-3 év volt kitesztelni igazából ezt az egészet, tehát hogy talán még látszódik is a feedemből, hogy van egy olyan időszak, ahol így mindegyik poszt teljesen máshogy néz ki, nem véletlenül. Tehát nagyon-nagyon sokat teszteltem, nagyon sokat próbálkoztam. Csináltam olyan programot, ami azt hittem, hogy iszonyatosan jól fog menni, aztán senki nem jelentkezett. Mármint, hogy itt tényleg 0 volt a jelentkezés, pedig még hirdetést is tettem rá. Tehát, hogy rengeteg tesztelés volt, rengeteg bukás van mögötte, rengeteg befektetett energia, mind pénz szempontjából, mind idő szempontjából, mind így személyem szempontjából, és akkor így mostanra van az, hogy azt mondom, mindig lehet mit fejleszteni, ezt szeretném hozzátenni, talán most is látom, hogy hol fogom majd még fejleszteni így a dolgokat, de hogy mostanra van az, hogy így tényleg kialakultak nagyon faszán a munkafolyamatok, hogy mindenki tök jól átlátja ezt az egészet, illetve, hogy én is egyre jobban tudok ebben a témában így kommunikálni, de hogy nyilván ez folyamatosan, ahogy én is változom, meg fejlődöm, ugyanúgy folyamatosan változik a márka, és ugyanúgy fejlődik az is, de 1-2-3 év volt. Így a rebranding, tehát tavaly május környékén rebrandingeltem, ott volt egy ilyen, tehát hogy ott megfogalmazódott nagyon-nagyon-nagyon sok minden. Remélem hallottátok, és látjátok is, hogy milyen számokról beszélsz. 2-3 évről beszélsz, egy teljes évről rebranding szempontból, hogy szerintem nagyon sok vállalkozás beleesik abba a hibába, hogy kitalál egy tök jó dolgot, nagyon hisz benne, nagyon elkezdi, és aztán mondjuk 2 hónapon belül nem jön az az eredmény, amit ő elképzelt, és emiatt mondjuk jön a kudarcélmény, jönnek a gátló önmarcangoló gondolatok, és akkor jön az, hogy mondjuk akkor nem ez az út, és akkor ez mondjuk ez a szolgáltatás vagy termék, amit kitalált, akkor innentől nem működik. Úgyhogy remélem hallottátok, és pörgessetek vissza, 2-3 év simán van. És mondjuk, nem tudom, benned volt ez a fajta tudatosság, de mondjuk ahogy említetted is, hogy volt olyan program, amit elkezdtél, beleálltál, és nem működött, meg a rebranding is az egy nagyon magasfokú bátorsággal is társul, ahogy említetted azt is, hogy volt egy követőbázis cseréd, volt egy potenciális ügyfélcseréd, hogy ezeket nevezhetjük kudarcnak, valójában nem feltétlenül azok, de most hívjuk őket így. Te ezt hogy élted meg? Ha valami nem sikerül, vagy volt ez ugye egy elvesztettél követőket, jöttek újak nyilván a helyükre, de hogy ezt te hogy élted meg? Nyilván, mivel egy ilyen teljes shift volt ebben az egészben is, amiről mi nem beszélünk, az anyagiak. Tehát volt 0-ás hónapom, volt mínuszos hónapom, ott voltak idegi összeomlásaim, azt azért így szeretném hozzátenni. Tehát teljesen normális, ha idegileg összeromoltak ilyenkor. Igen, ez mással is megtörténik, ezt nagyon fontos
fontos említeni, mert lényegében ez is a lényege a háttérsztorinak, hogy beszélünk olyan dolgokról, ami lehet, hogy megtörténik mindenkivel, csak senki nem szereti kimondani, hogy igen, 0 hónapunk volt, ez megtörténik, főleg, hogyha mondjuk látjuk a sikert, ugye, mert többségben mindenki azt szereti mutatni, ami valahol tök okés, mert nem a szarról akarunk beszélni, mondjuk ki, de ez rendben van. Bocsánat, hogy megszakítottalak. Igen, tehát, hogy ezekről így nem nagyon szoktunk beszélni, de hogy így teljesen normális az, hogyha az embernek vannak akár több 0 hónapja is, vagy mondjuk épp, hogy be tudja fizetni az adóját, vagy bármi ilyesmi, akár egy rebrandingnél is. Mert az, hogy mondjuk volt X-típusú ügyfelem, akiket én vonzottam, és volt X-típusú dolog, amit én így kitettem, ugye az, ahogy én változom, ugye azon túl, hogy a követőbázis cserélődött, azon túl ugye nyilván az ügyfélkör is cserélődik, amit te is mondtál. És egy pici idő kell, mire ez így beáll, hogy a megfelelő emberek találjanak számot rád. tudsz mondani az időre? Hogy mondjuk 1-2 hét, 1-2 hónap, fél év? Hát nem 1-2 hét. Szerintem ez is inkább 1-2 év, mire úgy tényleg szépen beáll, de ez változó, mert van, akinél egyébként beáll pár hónapon belül, semmiképp nem 1-2 hetet mondani. Hát persze, de ez függ a szolgáltatástól, vagy a terméktől, függ a rebranding mértékétől is. Igen. Meg hogy mennyire mutatod meg magad, mert ugye ez tök fontos, hogy amint én megmutatom magamat, olyan emberek fognak velem rezonálni, akikkel én is nagyon szívesen dolgoznék. És azelőtt nagyon sokszor futottam abba bele, hogy nem tudtunk jól együttműködni, kínszenvedés volt az egész folyamat, mindkettőnk oldaláról, mert nem egymáshoz passzoltunk, és most, hogy már így jobban benne vagyok én is a márkámba, és ezt így jobban megmutatom, hogy én milyen vagyok, hogy én hogyan dolgozom, így abszolút olyan emberek jönnek, akik így szeretnének kimozdulni így a komfortzónájukból, akik így szeretnének színesek lenni, akik így picit így merészebbek, és így nagyon-nagyon harmonikusan tudunk együtt dolgozni, és így nagyon-nagyon jól rájuk tudok kapcsolódni, ami meg tényleg egy tök jó végeredményt tud engedélyezni ennek az egésznek. És akkor már itt jön is egy kérdés, amit feltennék, hogy egyrészt ehhez egy bátorság kell, hogy te ezt belásd, és hogy lásd azt, hogyha te beleteszed magadat emberként is a vállalkozásodba, akkor ugye bevonzod ezeket a potenciális ügyfeleket, akik veled rezonálnak, de milyen más olyan eszenciák vannak még, ami mondjuk kellenek ahhoz, hogy olyan ügyfeleket vonz be, akikkel te szívesen dolgozol együtt? Hát egyrészt ugye tök jó, hogyha vizuális szempontból is ez megmutatkozik, tehát hogy nem csak az, hogy a szöveges kommunikációmban én ezt mutatom. A másik az, hogy amikor mondjuk videót veszek föl, akkor ez átjöjjön így a kisugárzásomból, merjek gesztikulálni, mert például valahol láttam, hogy valaki mondta, hogy nagyon utált videót felvenni, mert hogy ő állandóan gesztikulált, mert hogy ő izgult, vagy valami ilyesmit mondott, és így én is állandóan gesztikulálok, de hogy a valóságban is ezt csinál, és amúgy én is, és tudom, hogy fotózásokon is így beszélek kézzelába, de hogy ezek vagyunk. Igen, de hogy szerintem ez így amúgy is egy ilyen plusz dinamikát ad, tehát ülhetnék így is, és akkor így nem tudom, talán nem biztos, hogy annyira izgalmas, de hogy így tudom jobban kifejezni magamat, tehát hogy ezeket így merjük így megmutatni, meg azt, hogy mondjuk nem tudom, mindig is akartál rövid hajat, de sosem merted kipróbálni, mert hogy majd mit fognak hozzászólni. Tehát, hogy ezt így a saját személyiségeden is keresztül kell vinni, nem csak a márkádon, tehát először így magadon viszed ezt keresztül, hogy megmutatod magadat, hogy bevállalod azokat a ruhadarabokat, azokat a színeket, azt a fazont hajban, vagy bármiben, amit eddig nem mertél, mert hogy majd a többiek mit fognak hozzászólni, és akkor utána tudod ezt implementálni a márkádba. Mert tehát, hogy az úgy nem működik, hogy a személyiségem nem engedélyezi, de hogy a márkámban meg valahogy beépítem. Főleg, ha mondjuk egy olyan szolgáltatást végzel, ami segít más vállalkozásoknak, mint hogy a tiéd is, hogyha mondjuk te nem engeded meg a saját magadnak a vállalkozásod mellett, akkor hogyan leszel önazonos, hogy hogyan leszel hiteles, hogyha amúgy meg ezt hirdeted a vállalkozásoddal. Igen, meg hát, hogy segítek nekik ebben, hogy ezt ha így magadnak se tudsz segíteni. Igen, abszolút. Igen. És akkor már itt el is értünk a hitelesség témához, hogy számodra mit jelent a vállalkozói hitelesség? Mit jelent azt? Tehát mondjuk mindannyian keresünk, hogy a szolgáltatókat bizonyos alkalmakra, akár így branding szempontból, vagy fotózásból, vagy akár milyen más helyzetből, akár nem tudom, milyen ételfutárt válasszunk a szülinapi bulinkra, de hogy mindig belül szerintem akarva akaratlanul is a hitelességet keressük egy vállalkozásban, és aki valamilyen szempontból meggyőz abban, hogy ő jól fogja tudni elvégezni a munkát, csak annyiból, hogy látom a megjelenését akár, akkor ez számomra azt jelenti, hogy hiteles, ezért őt fogom választani. Számodra, főleg aki branding dolgokkal foglalkozik, mit jelent az, hogy hitelesség?
Ami nekem nagyon fontos az az, hogy meglegyen a személyes vonulata az egész sztorinak, tehát hogy mutassa meg azt, hogy ő mondjuk akár honnan indult, és hová tart. Egyébként ezek például nagyon jól is szoktak menni az ilyen reelsek, ami így ilyen sztorit mesél el. Alapból ugye a történetmesélés az egy tök jól működő cucc, de hogy maga az, hogy így egyrészt mer úgy kommunikálni, hogy egyébként a való életben, tehát hogy nagyon érződük például, hogyha valaki ChatGPT-vel írta az egész szöveget, és hogy így legyen benne ilyen szempontból is. Tehát én például szoktam a rohadt szót használni, az extrát, meg a szuper, meg a nem tudom, ez benne is van ugye a kommunikációmban. Szerintem ez is tök fontos, hogy azokat a szavakat, amik még beleférnek, tehát hogy itt is van ugye egy ilyen határhúzás így a márka és a személyiséget között, azokat nyugodtan használd a kommunikációdban. Meséld el a történetedet, mutasd meg a lényednek az eszenciáját, hiszen mindannyiunknak van egy ilyen szuper ereje, csak ezt így egyrészt jó, hogyha megtaláljuk, és jó, hogyha végre validáljuk magunkba, és azt mondjuk, hogy oké, nekem ez a szuper erőm, és én ebben most már hajlandó vagyok beleállni. De szerintem ez nagyon fontos, és nagyon látszódik a kommunikáción, hogy ki az, aki visszatartja még magát, és ki az, aki jobban megmutatja magát, mert sokkal személyesebb. Még egy olyan poszt is, hogy nem tudom, hogy az 5 legnagyobb vizuális hiba, amit elkövethetsz, még az is sokkal személyesebb ilyen esetben, amikor valaki már tényleg önmagát rakja bele az egész sztoriba. És neked mi a szuper erőd, ha már itt tartunk? Én nagyon rá tudok érezni az emberekre, nagyon együtt tudok rezegni az emberekkel, és szerintem ez, hogy amikor bejelentkezik hozzám valaki, akkor érzem, látom, hallom őt, nyilván el is fogadom, és amikor kitölti a Discovery doksit, akkor én nagyon átérzem azt, hogy ő mit szeretne a márkájával csinálni valójában. Tehát lehet, hogy ő még nem is tudja, hogy melyik irányba szeretne haladni, de hogy bennem már így tök megjelenik így a kép, hogy akkor milyen irányba fogjuk vinni ezt az egész sztorit. Ez egy nagyon jó tulajdonság, és nagyon jó, hogyha tisztában vagy vele, hogy neked ez a szupererőd, ez tök jó. És te hogy jöttél rá arra, hogy ez a szupererőd? Visszajelzésekből őszintén szólva, tehát, hogy így csináltam, és elkezdtem, nagyon nem mertem egyébként visszajelzéseket kérni, de hogy így... Féltél attól, hogy olyat írnak le, amit mondjuk te is tudsz magadról, vagy olyat, amit nem tudsz magadról, és ezért mondjuk csalódsz benne? Mindentől féltem, de attól is féltem, hogy úristen, mit fog szólni, hogy én egy visszajelzést akarok tőle kérni. Hát azt hiszem, hogy kuncsorgok egy kis visszajelzést, vagy így nem tudom, tehát, hogy így minden részétől féltem a visszajelzéskérésnek, aztán ezt így elkezdtem. Egyébként már tök rutinosan kérek visszajelzést, akár kétszer is, hogy esetleg elfelejt valaki írni, mert nagyon fontos. És akkor jöttem rá, mert hogy így nagyjából mindenkinek ilyesmi visszajelzései vannak, hogy fú, hogy Andi, hogy így tökre ráérzett, hogy én mit szeretnék, meg hogy Andi így tökre érzett engem, meg tökre együtt rezegtünk, meg nem tudom, és akkor így elgondolkodtam, hogy ezt én csinálom? Meg hogy akkor ez így van? Én vagyok az Andi. Én vagyok az Andi, igen. És akkor ezt így elkezdtem így tudatosítani magam, és elkezdtem ezzel foglalkozni. Nyilván ehhez hozzájárul az is, hogy tényleg sokat jártam terápiába, és még fogok is, de hogy ott valamennyire dolgoztunk azért, vagy hát nyilván dolgoztunk így az önbizalmamon, tehát hogy azért ez is nagyon-nagyon-nagyon sokat számít, meg egyébként a bukások, a kudarcok is sokat számítanak ilyen szempontból, mert azok megtanítanak arra, hogy mi nem a te utad, és mi valójában a te utad. Ez nagyon szép gondolat, akkor csatlakozzunk is rá egy kicsit a bukásra, hogy mit javasolnál annak, aki azért nem meri megmutatni magát, mondjuk így akár, de legalábbis nagyon sokszor kapom azt a visszajelzést, hogy tök jó mondjuk, hogy én is ugye gyártok videós tartalmakat, ahol megmutatom magamat, de hogy tök jó neked, hogy te ezt mered csinálni, szerintem senkit nem érdekel, tehát ezek a tipik önmarcangoló gondolatok, vagy önkorlátozó gondolatok, hogy hát szerintem senkit nem érdekel, hogy én milyen vagyok, meg jaj, be fog szólni, hogy nem tudom, pöszén beszélek, vagy izgulok a videó előtt, vagy hova nézek, szerintem le fognak szólni, tehát ezek a kudarctól való, meg mások véleményétől való félelem alapú önkorlátozó gondolatok, mit javasolnál azoknak, akik ezekkel élnek, és mondjuk emiatt nem mernek beleállni jobban a vállalkozásukba?
2 vagy 3 dolog lesz, amit így tudok így javasolni. Az egyik, Anna barátnőm kérdezte mindig, amikor bepánikoltam, hogy úristen, de mi lesz, hogy mi a legrosszabb, ami történhet. Ez egy tök fontos kérdés. Ilyenkor érdemes leírni, hogy a legrosszabb, ami történhet, hogy Piri néninek nem tetszik, hogy narancsárga póló van rajta. Ki faszt érdekel Piri néninek a véleményem, bocsánat. Én már most látom, hogy a videóban itt ráteszek azt a kis piros Chris-Crax élet a szádra, tudod, hogy így káromkat, nem baj, amúgy tök jó. Illetve a másik része, amit így ilyenkor tudnék így tanácsolni, az a márkanaplózás, ami szerintem így szuper tud lenni, hogy elkezdek úgy jegyzetelni, hogy ezt senki nem fogja látni, senki nem fogja hallani, senki nem fogja megnézni, és elkezdem úgy írni a dolgokat, mint ahogy én valójában szeretném írni, amiket én valójában szeretném megosztani a tudásomból, és utána fel fog szabadulni egy bizonyos mennyiségű energia, amitől bele akarsz majd állni, mert úgy vagy vele, hogy basszus, amúgy ez rohadt jó, úgyhogy akkor ezt így nyomjuk. Viszont ott nyilván lesz egy ilyen visszahúzó erő, hogy az lehet, hogy nagyon, nagyon erős az a vélemény, és akkor egy picit lehet rajta formálni, de hogy ilyen szempontból szerintem a márkanaplózás, ami még így tök jó. A másik meg az, hogy a mi van hákra, én azt szoktam mondani magamnak is, tehát hogy én is szoktam nyilván így kezdeni mondatot, hogy mi van, ha ez meg az fog történni, hogy simán lehetett volna az, hogy mi lett volna, hogyha én a 80-as években születek, a Mötley Crüe-nek a dobosa lehettem volna, és akkor most éppen a Sherry Mustangomat vezetgetném, meg ilyenek, de hogy ez nem egy valós dolog. Tehát amíg nem valós, addig ne foglalkozzunk vele, mert ezek csak aggodalmak, meg félelmek, amik így visszahúznak. Ezeket jó az is, hogyha lejegyzeteli az ember, hogy mi az, amiktől félek, és hogy mi az, ami valódi félelem, és mi az, amit mondjuk a környezetem generált körém félelem. Mert amúgy ez, amit fog szólni hozzá a másik, hogy mondjuk dadogsz egy videóban, amit így mondtál, ez az emberi oldalába fogunk beleszeretni. Nem abba fogunk beleszeretni, hogy robotmódjára így beszélünk, és akkor mindent tökéletesen mondunk, hanem az emberi oldalába tudunk beleszeretni, arra fogunk tudni rákapcsolódni. Abszolút egyetértek, tök jó. És neked, ha már így kudarcok, mi volt a vállalkozásodban a legnagyobb kudarc? Mert hogy azt látjuk, hogy tovább léptél, a kiégés, akármi, itt vagy, és egy tök szép, önazonos, bátor márkát vezetsz. Mi volt így a legnagyobb kudarc, amit így említenél? Hát elég sok volt. Voltak ugye kampányok, amik végül 0 forinttal zártak, pedig mondjuk sokat dolgoztam rajta, meg valószínűleg még lesz is majd a jövőben, tehát nem gondolom azt, hogy mindig minden kampánya sikeres az embernek, illetve a bevételcsökkenések, a ingadozó jövedelem, az is nagyon-nagyon sokszor előfordult, és valószínűleg egyébként még fog is, tehát hogy nem tudom azt mondani, hogy nem tudom, akár innentől kezdve majd minden hónapban tökéletes bevételre fogok szert tenni. De ez valahol a vállalkozói létnek az egyik alappillére, hogy foglalkozol azzal is, hogy nem állandó a bevételed. Igen. És ilyen szempontból, hát a webshopot azt nem tartanám így kudarcnak, de maga az, hogy utána egy teljes követőbáziscsere volt, és amúgy is már vagy 2 vagy 3 éve építettem, az azért fájt, hogy ugyanennyi idő volt újra keretezni ezt az egészet, és így mostanában kezdődött el az, hogy újra elkezdett növekedni a követőbázis, és tudom, hogy ezek csak számok, de azért tegyük hozzá, hogy szolgáltatás alapú vállalkozásként nyilvánvalóan ezekből a számokból élünk meg. Tehát, hogy azért nyilván nem hátrány, hogyha van, de az a fontosabb, hogy hányan fognak majd a kalendrin foglalni időpontot, nem pedig az, hogy hány követő van, de az elkötelezett követőkből tud később vásárló is lenni. Úgyhogy az azért egy picit fájt nyilván. Drasztikus volt egyébként a csökkenés? Hát úgy képzeld el, hogy mondjuk, hogyha 200-an bekövettek egy hónapba, akkor 250-en kikövettek. Wow. Igen. Tényleg fájdalmasok voltak azok a számok. Igen, de ez is egy hosszú távú fejlődés, és valahol azt jelenti, hogy tényleg változik a márkád, és elkezdtél felépíteni egy újat, és nem maradtál benne a régiben. Szóval, hogy ez így leköveti a dolgot, csak azért gondolom, nem tudom, néha látom, hogy 4 ember kikövet, akkor elkezdek azon gondolkodni, hogy mi rosszat tettem. Tehát szintén ez az önkorlátozó gondolkodás, hogy akkor én vagyok a hibás, hogy nekik nem felelek meg. Közben meg amúgy látod, csak deaktiválták a profiljukat, vagy... Igen. Vagy tényleg azt érzik, hogy ez a content nekik nem, de másnak meg igen. Igen. Igen, úgyhogy ez fontos ezeken így túllendülni igazából, tehát most már nem is nagyon, tehát hogy olyan szempontból foglalkozom a számokkal, hogy nyilván üzleti szempontból, de amúgy meg se szoktam már nagyon nézni, meg ha megnézem, már nem is érdekel. Emlékszem, még pár évvel ezelőtt, nem tudom, nem úgy alakultak a lájkok, és
bőgtem, de hogy miért, azt nem tudom így, tehát, hogy jó, tudom, hogy akkor miért bőgtem, de hogy most már meg se halt, hogy nem tudom, volt egy videóm valamikor decemberben, és 200-an látták. Jó, és akkor majd kirakom még egyszer, aztán majd biztos látja majd annak, akinek kell. Tehát, hogy így már nem foglalkozom ezekkel, aminek segít, tehát ezt nagyon elősegítette a posztok időzítése egyébként, de hogy nagyon nehéz erre így ráérezni és megtanulni, hogy így nem úgy foglalkozni a számokkal, hogy ez így lélekbe maró legyen. Igen, és amúgy szerintem ez tök nagy tévhit, hogy egyből arra gondolunk, hogy mondjuk mit csinálunk valamit rosszul, és közben meg annyi árnyoldala, vagy annyi oldala van ennek, hogy lehet, hogy az algoritmus épp úgy dolgozott, hogy te most egy kicsit hátrébb kerültél, és ez rajta múlik, nem a te contenteden, vagy pont egy olyan időszak van, ahol az emberek nem fogyasztják annyira tartalmakat, például tudom, hogy karácsony előtt egy csomó, mondjuk ugye én főleg családokkal dolgozom, a szülők nem érnek el karácsony előtti 2 hétben az én contentemet nézni, mert azzal foglalkoznak, hogy takarítanak, ajándékot szereznek be, a gyerekeket rendezik, azok már otthon vannak, lehet, hogy szüneten, tehát hogy nyilván egy csomó időszak is befolyásolja azt, hogy mennyien fogyasztanak és milyen tartalmat. Másrésztről meg ez, hogy nem a szám számít, hogy hányan követnek, vagy hány lájkod van, hanem annak a minősége, az a kapcsolódási szint, hogy te amúgy a követőiddel mondjuk reagálnak-e rád, figyelnek-e rád, kommunikálsz-e velük. Igen, tök jó, amikor így tudok üzeneteket váltani, kommentelnek, meg ilyenek, tehát én sokkal jobban élem. Tehát, hogy ha most 300 követőm lenne, és hasonló közösség lenne, az is tök jó egyébként. Tehát, hogy ez így tök fontos, hogy ezt így lássuk, hogy a közösségépítés az, ami tök fontos, és egyébként ez trend is lesz így 2025-re a közösségépítés, mert mindenki szeretne valahova tartozni. És főleg így a Covid óta egyébként egyre erősebben jelenik meg az, hogy én szeretnék valahova tartozni, és szeretném magamat valakikkel körülvenni. És ugye ezért jó, hogyha megmutatjuk magunkat, mert akkor hasonszörű emberek fognak csatlakozni a mi kis saját kis közösségünkhöz, és ott tud lenni egy ilyen kis tuki kis buborékvilágunk. És ez olyan jó. Igen. Igen, azt gondolom. Mielőtt tovább megyünk itt a trendekkel, meg így a közösséggel kapcsolatban, ha már beszéltünk a bukásaidról, beszéljünk a sikereidről is. Mi az, amit most jelenleg úgy érzel, hogy a válveregetős verziókban, amikor ugye vannak azok, amiért megveregeted a saját vállad, mi volt az a legnagyobb és legbátrabb tetted, amiért azt mondod, hogy a legnagyobb válveregetést adtad magadnak? Hát most ennek a VMN Creator programnak borzasztóan örülök, és nagyon-nagyon helyén érzem magam, és az nagyon-nagyon durva élmény, hogy beválogattak őszintén szóval, mert én úgy jelentkeztem, hogy szerintem úgyse fognak beválogatni ezzel a gondolattal, és amikor megkaptam az e-mailt az interjú után, hogy bent vagyok a csapatba, én nem hittem el. És amikor az első ilyen közös meeting volt, akkor tehát úgy voltam vele, hogy nem sokára szólnak, hogy ők véletlenül küldték el nekem az e-mailt, és hogy igazából amúgy bent se vagyok. És amikor így a nevemen szólítottak, hogy tök jó, szia Andi, örülök, hogy itt vagy, és így... Mégis jó az e-mail. Igen. Szóval az nagyon nagy élmény volt, illetve az, hogy már a 4. kártyapaklit terveztem, ebből van 2, amiben közreműködő voltam, mármint, hogy így szó szerint, tehát, hogy én is úgymond így tulajdonosa vagyok a paklinak, meg van 2, amit igazából én illusztráltam, meg együtt ötleteltünk. A másik pedig az áramlásnapló. Azt is nagyon-nagyon szeretem. A Goodwill Barbie-val dolgoztunk, ő az író, és ő volt nekem a coachom is nagyon sok éven keresztül, úgyhogy én nagyon-nagyon sokat köszönhetek neki, úgyhogy ez nagyon-nagyon jó volt, hogy így együtt tudtunk dolgozni egy önismereti napló keretein belül. Szuper, gratulálok a sikerekhez, nagyon jó. Mert beszélünk közben így nyilvánosan többet, mint a kudarcokról, de azt hiszem egymás mellett a 2 a legütősebb, amikor meg tudod fogalmazni azt is, hogy mi volt a kudarc, vagy amit máshogy csinálnál, meg mi az, amiben mondjuk büszke vagy magadra, mert azt a nyugati orvoslásban, meg így a nyugati pszichológiában nagyon sokat foglalkoznak azzal, hogy te mitől nem érzed jól magad, hogy azt meg tud fogalmazni, de az a keveset, hogy hogyan tudod magadba befogadni a sikereket, és azt mondani, hogy ez nem nagy képűség, hanem igenis büszke vagyok arra, amit elértem, és szerintem ez nagyon fontos, hogy ezt is meg tudjuk fogalmazni. Igen, ez nagyon nehéz. Ez szerintem a legtöbb esetben nehezebb, mint a bukásokat megfogalmazni. Abszolút. Úgyhogy azt is meg kell tanulni egyébként. Hogy nem nagy képviség beleállni az erődbe, vagy mondjuk kitenni egy sztorit, hogy képzeljétek el, ide meg oda bejutottam. Vagy eljutottam, ha utazásról beszélünk, vagy ilyenek. Szóval igen, nehéz.
Nehéz, de megéri, abszolút. Igen. És akkor így, hogy említetted már így a 25-ös trendeket bekapcsolódva a közösségépítést is, milyen más olyan trendváltozást látsz, akár előrevetítve, vagy akár már így megélve, benne léve, ami így 2025-ben akár úgy lehet mondjuk a korábbi évekhez képest? Hát olyan nagyon nagy újdonság valószínűleg nem lesz, viszont ami lehet, hogy meg fognak kövezni, az AI és az AI-nak a használata. Tehát kint külföldön egyébként már nagyon durván használják az AI-t, különböző szolgáltatás alapú, de termék alapú vállalkozásoknál is, akár asszisztensként, akár videoszkriptek írásához, betanítják a saját nyelvezetükre, a saját kommunikációs készségeit beletáplálják a GPT-be, és összeraknak komplett stratégiákat, minden egyebet. Nyilván ehhez ott van az ember is, és átnézi, és nem tudom. Illetve designereknél például rengetegféle kurzus is van már arra, hogy látványtervek készítése AI-jal, mert ugye nagyon sokszor, vagy nagyon drága egy mock-up, vagy pedig, hogyha van is, akkor nem pont olyan, mint amire szükségünk lenne a teljes branding folyamán. Úgyhogy az AI ebben például szerintem nagyon-nagyon sokat segít, és biztos, hogy nagyon sok esetben fogjuk használni, mert ha belegondolunk, én úgy tudom, hogy a ManyChat is AI alapú egyébként, tehát, hogy a legtöbb automatizációs cucc AI alapú, tehát, hogy lehet, hogy egyébként AI ellenes vagy, de használsz AI, csak nem tudod, hogy az. Szóval ez lesz az egyik. A másik, ami folyamatosan ugye egyre erősödik, az maga a történetmesélés, az olyan szélszelési technikák, amik nem konkrétan szélszelési technikák, hanem tényleg történetmesélésbe vannak ágyazva, személyes sztorikba vannak ágyazva, tényleg tudsz hozzá kötődni, és az én márkáknak az építése, tehát egyre jobban hozzák be a személyes vonulatokat, egyébként akár már a nagyobb márkák is, egyre többször látni olyat, hogy mondjuk a body positivity-ra rávetítve különböző testalkatú nők, férfiak jelennek meg egy-egy reklámkampányban, nem véletlenül. Tehát, hogy nagyon szeretnénk, tehát hiába van az, hogy jön ugye az AI, és itt van, és itt lesz velünk ez a úgymond robotias része is, de hogy nagyon kell az emberi oldal, és egyébként pont ezért is szerintem ezt tök szépen meg fogja hozni az egyensúlyt, meg az AI-nál is én azt mondom, hogy tehát mindent lehet jól használni, és mindent lehet rosszul használni, és mindent lehet jóra használni, és mindent lehet rosszra használni. Szóval nekünk, tehát attól függ, hogy mi emberek mire használjuk ezeket a dolgokat, de hogy ezáltal ugye tényleg még fontosabb lesz a személyes vonulat minden márkában. Abszolút egyetértek, és amúgy már én is látom ezt a mintát abban, hogy egyre fontosabb az, hogy az ember, ki az ember mondjuk egy vállalkozás mögött, akár ahogy te is mesélted, hogy így a személyed mennyire fontos ebben, akár így rebranding szempontból is, de szerintem is ez így amúgy teljesen fel fog erősödni. És te személyesen mit gondolsz az AI-ról? Én amúgy szoktam ugye mock-upok látványtervek készítéséhez is használni, van, hogy csak egy-egy mock-upot dobok fel, mert nem tudom, szeretnék pár cseresznyét hullatni a levegőből, ezekre például szerintem szuper, háttérkiszedésre isteni, tehát már a Figmában is, bocs, ez egy picit szakmai, de már a Figmának is van ilyen AI tool, ami kiszedi a hátterét, és annyira csodálatosan működik, hogy el se hittem, amikor kipróbáltam. Tehát ez nagyon felgyorsítja egyébként a munkafolyamatokat, és pont azokat a részeket, amitől így, nem tudom, szerintem minden designer a szemét kaparja. Illetve én ChatGPT is elég sokszor szoktam használni, mert ugye van valami így a fejembe, és akkor én azt így kilököm így az összes gondolatot így zanzásítva, és akkor bedobom ChatGPT-nek, hogy figyelj, rendszerezd akár bullet pointokba, akár bármi ilyesmi, és akkor ott látok egy ilyen struktúrát, verzióját annak, ami a fejemben van, és onnantól kezdve tök szépen össze tudom rakni a dolgaimat hozzá. Tehát akkor munkafolyamatokra javaslod. Igen. Meg sokszor Google helyett is ChatGPT-t használom. Tehát hajnali kettes, ez a tipikus hajnali kettes gondolatok. Vajon a kutyáknak miért szükséges a lábhoz bújniuk? És így fekszel az ágyban, és a kutyád a lábadhoz bújik éppen, és így megkérdezed, hogy amúgy miért a lábamhoz bújik a kutyám? Igen, úgyhogy szerintem egyébként tök jó dolog, és szerintem tökre lehet jóra használni ezt az egész sztorit. Amúgy valóban veszélyes olyan szempontból, hogy gyorsabban válaszol, mint a Google, mire kikeresem. Akár mondjuk legutóbb azt kérdeztem meg tőle, hogy milyen típusú égő kell az autómba előre, amikor kiégett a fényszórója, és ugye egyből megmondta, hogy amit tudom én, M42-es, vagy most csak mondtam valamit, nyilván nem értek hozzá, és a Google-be, ha ezt beírom, akkor ugye listáz nekem
beszélgetéseket, meg fórumokat, és akkor ott elkezdem keresgélni, és akkor rájövök, hogy nem is arról az autóról beszélnek, hanem egy tök másikról, és emiatt tényleg így töredéke az információszerzés. Igen. Jó, persze azért az is vigyázni kell, mert egyszer mondtam neki, hogy figyelj, ajánl már thriller filmeket, amik fenn van XY streaming szolgáltatásokon, és akkor így bedobott egy csomót, mondom, de jó, ezt megnézzük, azt megnézzük, az egyik se volt fent, mert régebbi volt az információ, mert ugye azt hiszem előfizetéstől is függ, hogyha nincs előfizetésed, akkor talán tavalyi dolgok, tehát nem a legújabb infók vannak meg neki, hanem tavalyi, meg tavaly előtti, de ebben nem vagyok teljesen biztos. Nekem még nincs előfizetésem, mert még annyit azért nem használom. Igen, tényleg ebben van valami, hogy máshogy. Úgyhogy azért nem kell mindent készpénznek venni, amit egyébként ír, meg nyilván én azt abszolút nem mondom, és szerintem azt nem is jó, hogyha csinálják az emberek, hogy komplett posztokat iratnak meg vele, vagy komplett stratégiákat, amiket át se néznek, és akkor csak kiraknak, meg nem tudom, mert nagyon durván látszik egy poszton, hogyha azt ChatGPT-vel iratták. Hát abszolút a szóhasználaton is szerintem észrevehető, meg ha mondjuk valaki csak kicsit is kommunikál, mondjuk akár sztoriban vagy reelsek formájában, és aztán ír egy posztot, tehát mondjuk tisztában vagy azzal, hogy ő milyen szavakat használ, és akkor jön egy ilyen nagyon szépen megfogalmazott, ilyen fenkölt szöveg oda pluszba, vagy egy nagyon ellentétes, akkor nagyon levágós. Meg az általános információk, tehát tényleg ez a személyesség, amit te is mondasz, meg a háttérsztori az így nagyon kell bele abba, hogy személyesíted a posztot, igen. És azért a ChatGPT nem fogja tudni a te személyedhez igazítani ezeket a gondolatokat. Így van. Még hogyha sokat kommunikálsz vele, és nem tudom, próbáltad azt, hogy megkéred arra, hogy az én tehát hogy ahogy te beszélsz vele, abban a stílusban hát ilyen szórakoztatót, azt kértem tőle, és amúgy egész jól megugorja, meg én külföldön azt láttam, hogy amúgy szó szerint brutálisan át tudja venni a stílusodat, de ennyire nem mélyedtem el így a ChatGPT-ben. Egész szórakoztatókat ír, de akkor is hiányzik belőle az emberi eszencia, tehát hogy akkor is érződik valahol, tehát hogy így az ember így érzi a vérében, hogy ezt nem ember írta. Igen. Kár, hogy amúgy szöveges posztokhoz, ugye képekhez már be kell tenni, mert büntet, azt hiszem a Meta, tehát a Facebookon, hogyha nem jelöld meg, és ő rájön, hogy az AI kép, akkor büntethet is, de egyébként ugye meg kell jelölni, de mondjuk szöveghez még ugye ez nem működik. Igen. Tök jó lenne, ha ez mondjuk működne, és akkor ez így szűrne egy picit, és rákényszeríteni azokat is, akik mondjuk nem szeretnek posztot írni, hogy egy kicsit akár a saját szavakkal átfogalmazzák. Hát egy kicsit kimozduljanak igen a komfortzónáikból, meg ugye így designerként így látom, hogy mi az, amit a ChatGPT nagyon felajánl, hogy milyen jól menő poszt lenne, és volt egy téma, amit 3 vagy 4 ember, és látszott, hogy ChatGPT-vel írták meg, hogy így majdnem ugyanaz volt az egész sztori. Úgyhogy én azt mondom, hogy ezzel azért így vigyázzunk meg, hogyha olyan tudást rakunk ki, mert mondjuk a ChatGPT tisztában van vele, és viszont te nem tudsz róla beszélni, akkor az szívás, amikor mondjuk így élőben valaki megkérdezi, akár egy konzultáció alatt, vagy bármi, és nem tudsz rá igazából válaszolni. Úgyhogy erre is vigyázzunk, hogy nem kell okosabbnak tűnünk, mint amilyenek éppen vagyunk. Abszolút, teljesen egyetértek ezzel. Igen. Köszönöm ezt a gondolatot. Kicsit csalok most egy pillanatra. Említetted ugye a kiégést, a rebrandinget, az, hogy már 10 plusz éve benne vagy a szakmában, ami azt jelenti, hogy nem csak te változtál közben, hanem a vállalkozásod is végigment több változáson, drasztikus változáson, mert hogy szolgáltatás típust is cseréltél, és szerintem az, hogy valaki tud-e változtatni egy vállalkozásban, vagy akár személyként felismeri azt, hogy ő is megváltozott, és mondjuk ezzel kapcsolatban beleáll egy ilyen helyzetbe, az azt jelenti, hogy képes a változásra, és jól kezeli a változásokat, és nálad mi a titok, vagy mi volt az, ami arra vezetett, hogy neked bele kell állni ezekben a változásokban? Ja, nem viselem jól a változásokat. Az jó. Tehát én vagyok az ember, akinek tönkre megy a 20 éves porszíva, és még 3 évig tárolja, mert nincs szíve kidobni. Tehát én nagyon nehezen viselem a változásokat, viszont hogyha megérkezik így nem tudom, isteni sugallat, hogy már pedig ebbe az irányba kell menni, vagy ebben az irányba jól érzem magam, tehát felszabadul egy ilyen energia, akkor így megyek utána, tehát hogy viszont meg impulzív vagyok. Tehát, hogy ilyen szempontból meg így ezért tudnak szerintem működni nálam a változások, mert hogy így lehet, hogy én nem szeretem, de hogyha így éppen így rákattanok, akkor így impulzívan változtatok azon a dolgon, azt majd meglátjuk, hogy mi lesz. Egyébként erre az áramlásnaplót tökre ajánlom, egy kis reklám.
de hogy amúgy tényleg a naplózást azt így ajánlom, mert hogy le tudod követni így magát így a változást, meg amikor így, amit én a ChatGPT-vel csinálok, azt ugyanúgy naplózás közben is megcsinálom, tehát hogy így zanzásítva elkezdem a gondolataimat írni, aztán elkezdem az érzéseimet írni, és akkor a végére van valami konklúzió. Mi volt a kérdés pontosan? Az, hogy mi az, ami mondjuk motivál téged a változásra, hogy beleállj a változásba. Igen. Ja, hát az, hogy már szar. Tehát, hogy így az ember az ember akkor kezd el változtatni, amikor már annyira kínosan, rosszul érzi magát benne, hogy már tényleg nem tud még egyszer levegőt venni abban a szituációban, na és akkor fog elkezdeni rajta változtatni. Tehát, hogy addig a pontig szerintem nagyon kevesen kezdünk el változtatni, amíg tényleg nem lesz iszonyatosan kényelmetlen az adott helyzet. Igen, ezzel egyetértek. Csak úgy aztán jön az a kérdés, hogy amúgy akkor tudsz-e változtatni, tehát tovább menni egy irányon, csak egy picit máshogy, vagy a fő gondolatnál megmaradni, mint az, hogy szolgáltatónak lenni, és valamilyen vizuális terméket, vagy produktumot, vagy szolgáltatást nyújtani, de mondjuk egy másik formulában ez már kell az a fajta vállalkozói bátorság, amit amúgy te most nagyon jól leírtál, hogy jön ez a sugallat, és akkor az energia, és akkor így mész utána, mert amúgy meg impulzívan így bele tudsz kapcsolódni. És ezt hívom én amúgy vállalkozói bátorságnak, hogy van ez a megmagyarázhatatlan energia, amire rá tudsz kapcsolódni, és egyszerűen csak azt érzed, hogy ez jó lesz. Igen. Nyilván ilyenkor, hogyha nagyon bizonytalan valaki, akkor tök jó, hogyha így a barátaitól véleményeket kér, de hogy így végső soron neked kell hozni a döntéseket. Tehát, hogyha most mindenki azt mondja, hogy állj bele, és te is bele szeretnél állni, akkor nyilván állj bele, de hogyha csak egy ember, tehát hogy te érzed, és amúgy ezért is jó véleményt kikérni, mert amikor az van, hogy bele akarsz állni valami, és valaki azt mondja, hogy szerintem figyelj, ne állj bele, és így elkezded neki megmagyarázni, hogy de miért lenne jó beleállni, akkor ott rájössz, hogy ja, egyébként én tényleg bele akarok ebbe állni, és én ezt tényleg csinálni akarom. És onnantól kezdve ez ne legyen kérdés. Csak ilyenkor tényleg figyeljük magunkra, halljuk meg a saját hangunkat, halljuk meg a saját gondolatainkat, érezzük a saját érzéseinket, és onnantól kezdve szerintem amúgy tök jól tudnak ezek a dolgok működni. Egyszerűen valahol azt olvastam, hogy ha van egy ötleted, akkor ugye az első gondolatunk az, hogy ezt nem mondjuk el senkinek, mert nehogy lemásolják, vagy valaki megcsinálja, vagy félünk attól, hogy más le fog róla beszélni, és pont az ellenkezőjét kell csinálni, hogy van egy ötleted, akkor minél több embernek el kell mondani, pont azért, hogy kapsz róla feedbacket, hogy ez jó ötlet, vagy nem jó ötlet, vagy egy olyan megvilágításba helyezik az ötletedet, amire te esetleg nem gondoltál. És ugyanez, amit mondasz, hogy ha elkezded megmagyarázni, amikor valaki azt mondja, hogy nem jó ötlet, de te elkezded megmagyarázni neki, hogy de amúgy miért fog működni, akkor ez egy jó jel, hogy amúgy én ezt akarom. Igen, akkor ott van az a belső tűz, aminek az irányába így jó lenne, hogyha így mennél. És te hogy tartod meg a te belső tüzedet? Hát, hogyha így a feltöltődésre célzol, hogy hogyan szoktam így feltöltődni. Meg az, hogy hogyan nem égsz ki. Hogyan nem égek ki. Jó, hát sokszor kiégtem már. Azért gondolom, most már van. De mondanám, hogy hát ez... De van belőle tanulságot, hogy mondjuk mit változtás. Igen, na hát az egyik az, hogy tényleg tök jó, hogyha figyelsz magadra. Tehát amikor van egy húzósabb időszak, akkor nagyon, nagyon leválasztódunk így saját magunkról, és ilyen nagyon robotba kezdjük el darálni így a dolgokat, ami eredményezhet ugye kiégést, mert hogy nem érezzük, hogy mondjuk esetleg egy pihenésre van szükségünk, vagy esetlegesen éhesek vagyunk, vagy bármi ilyesmi, és nagyon daráljuk, és nem tudom, akár 12 órát is egy húzamba, vagy attól többet is lehúzunk, meg a hétvégéket, meg ilyenek. Szóval tök fontos így néha így kilépni ebből az egész sztoriból. Én ilyenkor például el szoktam menni, vagyis el szoktunk menni kirándulni, azon fölül néha a naplózás szokott még tök jó lenni, vagy a kártyavetés is egyébként, a tarókártyavetés is tök jó tud lenni, de mondjuk lehet nagy a kártya is, szóval ez igazából mindegy. Vesz magadnak egy makkot, és azt mondod, hogy király, belső tűz. Igen, szóval, hogy minden olyan tevékenység, amiben egyébként jól érzed magad, és úgy érzed, hogy ki tudsz kapcsolni, az egyébként lehet egy könyv is, bármi ilyesmi, csak hogy egy picit így eltávolodni az egész sztoritól, hogy így meghallhassd, megláthasd magad, és érezhessd magad az egészben, az nagyon sokat segít abban, hogy ne égj ki. Szerintem. És szakmai oldalról mit teszel azért, hogy ne égj ki? Vagy mit tanácsolnál más vállalkozóknak, hogy mit tegyenek meg a saját tapasztalat alapján, hogy ne égjenek ki? Igen. Hát az egyik az, hogy ezeket a számokat ezt így próbáljuk meg elfelejteni olyan szempont. Tehát, hogy nagyon nehéz, és sok munka az, hogy ne úgy gondoljunk a számokra, hogy elbőgöm magam, hogyha csak 2 like érkezik a videóra, amit egyébként mondjuk 2 órán keresztül vágott valaki.
azon fölül a másokhoz való hasonlítgatás az egy nagyon-nagyon-nagyon gonosz dolog, már magaddal szemben is, mert ahol ő jár, te is fogsz ott járni, és ahol te jársz még, ő is járt ott, és ezt mindig elfelejtjük, és csak azt látjuk, hogy úristennek ide jól, meg ő milyen ügyes, és amúgy is ráadásul töredékét látjuk a social médián. Még akkor is, hogy egy személyes márkáról beszélünk, mert hát csak meghúzza az ember a határokat, hogy mi az, amit megoszt a magánéletéből. Tehát mondjuk, nem tudom, hogyha valaki éppen frissen válik, biztos nem az lesz az első, hogy kisztorizza a bőgő arcát, hogy ja, amúgy képzeljétek el, én most válok, kértek egy logót. Tehát, hogy nyilván nem így működik. Ez is szerintem tök fontos, és ilyen szempontból azt hiszem FOMO-nak hívják azt, amikor így attól félsz, hogy lemaradsz valamiről. Igen. Na igen, ez a FOMO is egy nagyon érdekes kérdés, mert hogy ugye folyamatosan változik ugye a világ, meg tökre fölgyorsult, meg nem tudom, és akkor bejön ez az érzés, hogy úristen, hogy én le fogok erről maradni, és így nem fogsz lemaradni. Tehát pont az lenne a lényege a te márkádnak, hogy a saját tempódban, saját belátásod szerint, és a saját szabályaid szerint kialakítod az egész rutinodat, az egészet, ahogy te ezt így csinálod, és ők ahhoz fognak kapcsolódni. És hogyha nem követed a trendeket, akkor nem követed, hát nem kötelező minden trend videót megcsinálni, meg nem tudom, amivel rezegsz, és amihez van kedved, azt érdemes megcsinálni, szerintem. Abszolút, igen, egyetértek. A másik gondolatom amúgy ezzel kapcsolódva pedig az, hogy lemaradunk, hogy jaj, ma nem tettem ki sztorit, meg nem tudom, most mi lesz, elfelejtenek, és közben meg amúgy néha belegondolok, hogy mondjuk a sztorim 10 másodperces, ő lát, hogy nem nézi végig, mert hogy mondjuk egy kicsi szöveg van rajta, akkor tehát 2 másodperc alatt megnézi a sztorimat, tovább lép, megnéz még 102 sztorit mondjuk, és lehet, hogy már nem is emlékszik az enyémre, vagy aznap csak véletlenül megnyitotta, tehát véletlenül látta, de amúgy nem látta, vagy aznap nem instázott, mert nem ért rá. És én azt a 2 másodpercet olyan komolyan veszem, hogy én ebben van, hogy fél óra energiát fektetek, hogy megkreálom azt a sztorit, és vagy ezt a FOMO-t érzem, amit te is említettél, hogy basszus, mi van, ha nem rakok ki sztorit? Semmi. Mert lehet, hogy már ő sem nézi. Tehát, hogy tök mindegy, amúgy nem azon fog múlni. Igen. Nyilván, hogyha egy értékesítési fázisban van az ember, és kampányol, az megint egy másik sztori, de nem kell 24 kampányolni, sőt, szerintem tök jó, hogyha van néha Insta detox, van, hogy akár nekem volt olyan, hogy 6 hónapig nem posztoltam semmit, de még egy sztorit se. És volt erre mondjuk olyan, aki rád írt a 6 hónap alatt, hogy hello, Andi, jól vagy? Nem, mert én kiraktam sztoriba, és annak érdekes módon pont tök nagy megtekintése volt, hogy én most egy időre eltűnök, bocsi, sziasztok. És akkor 6 hónapon keresztül nem éreztem a cheat, hogy én vissza szeretnék ide jönni, mert ott volt egy kiégés, pont azután a nagyon szarú sikerült kampány után volt rá egy hónapra, és akkor elkezdtem azon gondolkodni, hogy mi a baj velem, aztán, hogy mi a baj a márkámmal, jaj, hogy én ebből kiégtem, hogy utálom, hogy valami tök más fogok csinálni, aztán kiderült, hogy csak rebrandingelni kell, mert ugye az nem csak a vizuális részére érvényes, hanem az egészre, és így újra húztam így az egészet úgy, ahogy van, és azóta meg tökre szeretem. De hogy nem történt semmi, azért, mert fél évig nem posztoltam, sőt, nagyon durva élmény volt, mert elkezdtek úgy jönni az ügyfelek, hogy nem is posztoltam. És ugyanúgy Instagramon keresztül, vagy akkor elkezdtek a Google-ből megtalálni? Vagy Fogalmam sincs. Ja, azt nem tudod. Aha. Fogalmam sincs. Szerintem volt, aki ajánlás alapján jött, de hogy így pont annyi jött, hogy így meglegyek belőle, tehát hogy félreértés ne esik, nem akkor gazdagodtam meg nyilván, meg nem is vagyok gazdag, de hogy pont akkor jöttek, és annyian, amire így szükség volt, és így hátra tudtam lépni picit így a social médiától, hogy ezt az egészet újra keretezzem. És ha már ennyit emlegetted a rebrandinget, mit értesz pontosan alatta? Mindent. A kommunikációt, a célcsoportnak a meghatározását, a márkának a személyiségét, az archetípusát, a vizuális rendszernek a kialakítását, a missziót, a víziót, mindent. És ezt érdemes leírni. Tehát, hogy kell ez a stratégia, ez az alap, hogy meglegyen, hogy lásd azt, hogy merre van az irány. Szerintem. Teljesen egyetértek, igen. Ez tényleg jó leírni, mert lehet, hogy a fejünkben megvannak, de mondjuk, ha nem tudjuk megfogalmazni, csak ott van valami, hogy igen, ebben ezt tudom szerintem, de ha leírod, akkor találsz rá szavakat is. Igen. És ez nagyon-nagyon fontos egy márka szempontjából. Igen, meg a fejedben zonzásítva van ez az egész, viszont hogyha elkezded leírni és elkezded struktúrálni, akkor össze fog belőle valami állni, ami meg utána meg tök jó.
van-e olyan konkrét szokás, akár így a saját szempontodból tekintve, ami segíthet egy vállalkozás bátrabbá tenni? Gondolok itt arra, hogy mondjuk nagyon benne van már, hogy elkészítsen egy reel videót, amiben saját magát mutatja, de valami visszafogja, hogy van-e valami, amit mondjuk így tanácsolnál, hogy akár beépíti a hétköznapjaiba, vagy tényleg szokás jelleggel lehet művelni, és az így apránként segít bátrabbá tenni vállalkozóként. Hát az egyik a márkanaplózás, amit ugye korábban is említettem, hogy kezdjük el leírni a gondolatainkat, utána meg az érzéseinket, meg hogy mit szeretnénk megmutatni magunkból, hogyha egyébként senki nem látna, de szeretnénk, hogy lássák. A másik, hogyha például mondjuk ilyen videózás szempont, mert tudom, hogy ez sok mindenkinek nagyon nehéz, és szerintem érdemes viszont ráfeküdni, mert egyre fontosabb lesz így a videózás így a 2025-ben. Az, hogy kezdjük apránként. Tehát, hogyha mondjuk én nagyon szeretnék videózni, de még nem videóztam, akkor mondjuk próbáljak ki először egy B-roll videót, vagy mondjuk nem tudom, kavargatom a kávámat, és arra írok valamit. Aztán utána jöhet a következő fázis, ahol mondjuk már az arcom is rajta van a B-roll videón. Aztán utána jöhet a következő fázis, ahol nem tudom, voice-overözek ebben az egészben, tehát ott már meg is szólalok. És akkor utána jöhet a talking head, meg utána lehet szerepjátékozni, meg mit tudom én, amire az embernek igénye van, de hogy apránként érdemes ezeket a dolgokat elkezdeni. Ugyanez igaz például arra, hogyha a kommunikációdba szeretnél jobban saját szavakat bevezetni, hogy először próbáld meg egyel. Aztán jöhet a második, meg a harmadik, és utána meg már ki fog alakulni, mert rá fogsz jönni, hogy egyébként szeretik ezt az emberek, tehát szeretnek téged, és tök elfogadható vagy, és tök jó, hogy ott vagy, és örülnek neked, és akkor utána megjön majd a bátorságod ahhoz, hogy jobban megmutasd magad, meg jobban kikommunikáld magad, szerintem. Igen, és hozzá kell tennem, hogy ezeket a videókat nem kell egyből feltölteni. Így van. Tehát ezeket elkészítitek, visszanézitek magatokat, és legalább szokjátok azt, akik valójában vagytok, mert fotósként azt látom nagyon sokszor, főleg így a visszajelzések alapján, hogy a fotó meg tud mutatni egy új arcát, főleg akkor, ha mondjuk a selfiehez van szokva. Ugye ez egy másik látószög, egy oldalról fotózza magát, tudja, hogy milyen fény áll jól neki, tudja, hogy kicsit följebb tartja, de ugye ez csal a valóságon, és abban ő mondjuk nem látja magát beszélni. És olyan videós tartalom, ha nem gyártasz tartalmat, nagyon kevés készül rólad, ahol beszélsz is. És elsőként akár a hangodat hallani, hogy amúgy milyen a hangod, hogy az a te hangod, és így, what the fuck, az az én hangom, igen. Meg ahogy beszélsz, ahogy artikulálsz, ahogy mozog az arcod, akár ez, hogy észreveszed, hogy amúgy te testtel beszélsz, ez tud elsőre ijesztő lenni és gátló, viszont ha ezt elkezded nézni és gyakorolni, hogy te is említed, akkor megszokod, és szerintem ez az önértékeléshez is nagyon sokat hozzátesz, hogy látod magad úgy, hogy mások látnak, ezt megszokod, megszereted, és akkor már mondjuk közösségben, vagy egy új találkozásnál nem jut eszedbe az, hogy így üljek, vagy hogy beszéljek, mert tudod, hogy ez vagy te, és ilyen igen. Vagy kívülről. Igen. Ez is egy jó módszer, én mondom az impulzív oldalt, megcsinálom, feliratozom, jó lesz, kirakom, kész, pont, és ennyi. Uh-huh. És ott van, és elkezdem megszokni. Én például így csináltam, tehát, hogy én ez a kategória vagyok, amúgy tehát így visszanézem, és így Jézusom, hogy beszéltem, meg úristen, meg mi történt itt, meg miért ilyen a hangom, úristen. Tehát, hogy így nagyon durva, egyébként lehet ezeket archiválni, hogyha az ember nem akarja viszont látni, vagy bármi ilyesmi, de hogy ez a másik oldala, hogy lehet egyébként szerintem ezt impulzívan is. Ez ugye nyilván attól, ez személyiségtől függ szerintem. Tehát, hogy mondjuk, ha valaki egy picit megfontoltabb, meg átgondoltabb, mint mondjuk én, akkor nem fogja így impulzívan kirakni, és akkor valószínűleg neki azt fog segíteni, hogyha nézegeti azt, amit így készített magáról, és akkor ugye ez szerintem egy tök fontos dolog, hogy ettől is te leszel, tehát hogy ettől is hiteles leszel, hogy úgy csinálod, ahogy neked jó, és nem úgy, ahogy mások szerint jó. Igen, teljesen. Igen. Én meg az a típus vagyok, aki fölveszi, megnézegeti, aztán hagyja egy picit pihenni, és aztán van, hogy újra veszem, és akkor már mondjuk összeszedettebb a gondolatom is, ha mondjuk előtte nem írtam le, és akkor így tudom, hogy nyugodtabb vagyok, ha olyan videó megy ki, amiben nem össze-vissza beszélek, de ez nagyon embertípus, amit mondasz, hogy impulzív vagy, összerakod, kirakod, és azt mondod, hogy oké, ez vagyok én. Igen. És ez tök fontos tudni, hogy
te éppen melyik típus vagy, és nem Igen. magadra erőltetni azt, amit más mondjuk javasol. szerintem ez amúgy ciklustól is függ, viccen kívül. Tehát nőként ciklustól is függ abszolút. Tehát, hogy én például próbálom egyébként a ciklusomhoz igazítani a videóknak a felvételét, mert tudom, hogy vannak olyan fázisok, amikor mondjuk így semmi kedvem így a kamera elé állni, és van olyan, amikor így, szia kamera, így vagyok vele. Tehát, hogy Vagy amikor utálod magad, ez a tipikus fázis, amikor kövér vagyok, vizes vagyok, csúnya vagyok, patalásom van. Igen. Emlékszem, volt egy olyan videó, és akkor csináltam is egy ilyen videós bakis videót, ahol így nézegette a pulcsit, és így húzgáltam össze, és sehogy nem akart basszus jó lenni az a rohadt pulcs, és akkor már a végén volt, tök mindegy, leszarom. Tehát, hogy ezt is érdemes vizsgálni, milyen hangulatban vagy, tehát, hogy nem magadra erőltetni egy szar hangulatodban, hogy videót vegyél fel, mert sehogy nem lesz jó, és azt a videót azt amúgy ki is fogod kukázni témástól együtt, mert hogy így nem fogod szeretni utána, hanem így tényleg így úgy csinálni ezeket a dolgokat, és ez nem csak videóra, ez mindennel kapcsolatban igaz, hogy így tényleg a saját tempóban, hogy kezdjük el meghallani magunkat, hogy nekünk mire van szükségünk, és mi ezt, hogy szeretnénk csinálni. Könyörgöm, ezért vagyunk vállalkozók, hogy akkor csinálhassuk, és úgy, ahogy mi szeretnénk, mi írjuk a szabályokat. Ez az. Ezt megmondtad. Igen, nagyon jó. És ehhez kapcsolódva, hogyha mi írjuk a szabályokat, akkor behoznám témának egy kicsit így a határhúzást is. Neked mi az elmúlt 10 évet tapasztalata a határhúzással? Mennyire függ össze mondjuk a rebrandinggel, mennyire függ össze a követőide való kapcsolatod erősítésével, vagy épp a munka állomásaidnak, vagy a fázisaidnak ez most hülyén jött ki ez a gondolat, szóval, hogy mennyire segít abban mondjuk a határhúzás, hogy gördülékenyebben dolgozol együtt az ügyfeleiddel, vagy egyáltalán nem, vagy benned volt egy ilyen fázis, hogy na, mostantól határhúzás van, vagy hogy te hogyan kezeled ezt az egész témát? Hát a határhúzás az egyik kedvenc témám, mert hogy én abban olyan borzalmas vagyok, hogy az valami hihetetlen, biztos, hogy benne is sok vállalkozó itt most rezonálni fog velem, de hogy én ez a tipikus túlszolgáltató vagyok. Voltam. Pár hónapja, hát már lassan egy éve egyébként nem, szóval igen, összefügg a rebrandinggel, de hogy ez a tipikus túlszolgáltató voltam, meg ez persze este 10-kor is lehet engem hívni, meg persze, jó, akkor megcsinálom hétvégén is, meg nem tudom, ami nyilván szintén ez is kiégéshez tud vezetni, viszont az elmúlt egy évben egyrészt van egy nagyon jó barátnőm, a Merci, aki nagyon sokat magyarázott nekem, hogy de baszki, meg kéne húzni a határt, meg hogy ezt ne így csináld, meg nem tudom, tehát, és nem ilyen okoskodó szempontból, hanem így tényleg segítés jelent, és így mondom, basszus, tudom, én ezt nem merem leírni, és akkor így, oké, leírtam, elküldtem, ugye impulzivitás és készpont, és hallod, és annyiszor jött az vissza, hogy oké, persze, teljesen érthető. Én meg így ezért nem mertem leírni. Tehát, hogy nagyon-nagyon-nagyon fontos a határhúzás, mert megúszhatod vele a kiégést, megfelelő embereket vonzhatsz be, mert hogyha te nem tudsz határt húzni, az egyébként tökre látszódik a kommunikációdban. Tehát, hogy nagyon-nagyon érezhető, hogyha te nem tudsz határt húzni, és akkor erre rá is fognak azok az emberek csatlakozni, akik szeretnék átlépni azokat a határokat, mert hogy te úgyse tudod meghúzni. És azon fölül, meg hogyha valaki bepróbálkozik egy ilyennel, és mondjuk akár még tudatos is, vagy nem, tök mindegy, de eléggé tiszteletre méltó, hogyha te meg tudod húzni ezt a határt, és akkor úgy lesz, hogy jó, akkor innentől kezdve tényleg egyenlő partnerek vagyunk, mert amúgy meg szerintem erre kellene törekednünk. Ugye ez egyik legfontosabb, és talán az egyik legnehezebb dolog egyébként szerintem a határhúzás minden szempontból. Tehát ugyanúgy, ahogy mondjuk szóval, hogy a személyes márka maga, meg én hol húzódom, az is egy érdekes határhúzási kérdés egyébként, hogy mi az, amit megosztok a magánéletemből, és mi az, amit nem. Meg az is, hogy mondjuk tudok-e nemet mondani akkor, hogyha bejön még egy projekt, az is egy ilyen nagyon érdekes dolog, meg akkor, amikor nincs annyi projekt, akkor tudok-e arra nemet mondani, ahol tudom, hogy biztos, hogy nem lesz jó vége. A megérzések. Igen, és nagyon-nagyon-nagyon fontos hallgatni egyébként a megérzéseinkre, tehát, hogy nem véletlenül van ott. Nyilván, hogyha robotüzemmódba tolod, akkor nem igazán van megérzésed, úgyhogy ezért is jó, hogyha így visszatöltődsz valamilyen ponton, és hagyod magadnak, hogy irányíthasd magadat. Igen, és akkor itt most megfogalmaztuk a vállalkozói létet, hogy meghúzod a határt, ismered magadat, ismered a vállalkozásodat, és egyébként szerintem, hogyha tudod a határokat, tehát meg tudod fogalmazni és meg tudod húzni, akkor sokkal következetesebben tudod kommunikálni az ügyfeleid számára is, ami pedig egy nagyon gördülékeny közös munkát eredményez. Igen, abszolút, igen.
Tényleg nagyon fontos ez a gördülékeny munka szempontjából is, meg minden szempontjából. Meg ugye például a túlszolgáltatásnál, mondjuk pár évvel ezelőtt, amikor még így nagyon erősen túlszolgáltattam, akkor tök sokszor bennem volt, hogy de hogy ezt így miért nem köszönik meg hogy így miért nem boldogok pluszban, sokkal jobban, hogy én ezt így megcsináltam neki pluszban, de én ezt nem is kommunikáltam feléjük, hogy ezt én pluszban csinálom meg. Csak szimplán túlszolgáltattam. És akkor elvárom, hogy ő tudja. Tehát, hogy ez az egyik. A másik meg, hogy ugye szarul érzem magam, mert hogy kevesebb pénzért sokkal többet dolgoztam, mint amit egyébként elvártak volna tőlem. Tehát, hogy tehát ez is valahol szerintem egy ilyen határhúzás, hogy azért, mert valaki nagyon szimpatikus, ezért nem csinálok neki ingyen meg egy, nem tudom, plusz 10 órás dolgot, vagy bármi ilyesmi. Ez is tök fontos szerintem. Igen, nagyon köszönöm ezeket a gondolatokat. Nagyjából végéhez értünk így a beszélgetésnek. Még egyetlen kérdés, hogy ha egy dolgot mondhatnál azoknak, akik abban a helyzetben vannak, hogy szeretnének többet mutatni magukból, de nem mernek, mi lenne ez az egy nagyon fontos tanácsod, amit most így nekik mondaná, és ezt kérlek majd a kamerában mond nekik. Jó, ezt átgondolhatom. Egy nagyon-nagyon fontos tanács. Ha csak egyet. Most ne gondolok, hogy legyél önmagad. Jó, mondd meg. Oké. Próbáld meg megélni a szabadságot a márkádon belül is. Nagyon jó. Nagyon jó. Szerintem ez egy nagyon fontos tanács egyébként, és szerintem az előző 1 órában ki is fejtettük, hogy ez miért annyira fontos. Igen. Jó. Nagyon-nagyon köszönöm, Andi, hogy itt voltál. Nagyon köszönöm, hogy ennyi. Amúgy nagyon-nagyon jókat mondtál, meg nagyon jól elmondtad, meg nagyon jól bemutattad, meg beleraktad saját magadat is, nem csak a jelenléteddel, hanem így a vállalkozásod történetével is, úgyhogy nagyon-nagyon köszönöm neked. És nagyon várom, hogy kijöjjön ez az adás. Én is köszönöm. Nagyon, nagyon örülök. Köszi.